Oye, mami, lo siento, mucho gusto, mujerita. ¿Qué pasa? Kóvátis. Na, Lemúria, nem tudom, hogy hol szakadt meg a felvétel, úgyhogy fogalmam sincs, hogy hol hagyta abba. Ez ilyen, legalább olyan feszélyes ez a fellevő audiovizuációs berendezés, mint én. Lemúria és Atlantis, ugye kezdem faragni a kőbaltákat. Kőbalta kereskedés fogok nyitni, esetleg ha eldúlan a harmadik üzemanyagtartály is, a szárított uránium, vagy milyen? Kazettás plutónium, butított uránium, vagy milyen? Szegényített uránium. Ugye itt valószínűleg dúsítottan fogják használni, mert az a legerősebb hasadóanyag. Hát meg ugye ne feledkezzünk meg a tudatról, az a másik hasadóanyag, ami hasadhat, ugye tudathasadás, meg urániumhasadás. És hát lehet még majdnem bolygója is ebből. Tehát a életre kelhet maga a forgatókönyv, amit valamikor leírt. Edgar Cayce, jól emlékszem, az ő forgatókönyvéből született a Planet of the Apes, ugye a majmoknak a kis bolygócskája, ahol egy intelligensebb fajnak átadták a földi édenkertnek a megóvását, megérzését, amire mi alkalmatlanul bizonyultunk, és még az is benne van a szórásban, az AK-47-es pisztoly szórásképe ugye elég nagy. Most ezt a hasonlatot használom arra, hogy benne van a szórásban és a teremtéskönyvben, hogy a teremtés nagy könyvében, a Nagy Manitou forgatókönyvében. Ugye mostanában ezt Reisinger Jánosra tudnék hivatkozni, őt nagyon szeretem, követem a munkásságát a YouTube-on. Reisinger János néven megtalálható, boldog új évet kívánok neki innen is videóüzenetben, és tiszteletem, mert nagyon tisztelem és szeretem a egyéniségét. Én nagyon finom, szofisztikált egyén, tehát egy emelkedett szellemiségű, az intellektus ember. Tehát a franciák mondják, hogy c'est intellectuel, comme ça, comment ça va? Très bien, très bien. Szóval egy nagyon haros csillagek, tehát egy очень хорошо человек, egy молодец, ahogy mondják, молодец. Ugye nem is tudom, hogy van a brit megfelelője, crackerjack, or faszagyerek, azt mondom, ez a crackerjack. Or very cute person, valami ilyesmi. Szóval innen is üdvözlöm őt, egy nagyon jó finom evangéliumi tanítások a fő csapás iránya, tehát ő szakosodott. Úgy tudom, hogy egész életében vagy lelkész volt, vagy pedig csak most kezdte ezeket a közléseket, kinyilatkoztatásokat ugye a világcsatornára, az én túbra, vagy te túbra, ugye a te csatornádra, a YouTube, ugye angol százra fordítva, és ugye ő a bibliofil keresztény kinyilatkoztatások alapján úgy határozza meg, hogy megvan a bibliai forgatókönyv. És nagyjából minden profécia beváltozik. Megjegyzésnek idefűzném, hogy most olvastam ki Nostradamus proféciáit, Nostradamus egy 500 oldalas könyv, átláttam magam rajta. 3964, nem emlékszek már pontosan, de addig jövendőlte a Földnek az időtartamát. Tehát az évszám 3986, vagy 64, vagy 68, vagy 87, valami ilyesmi. Ugye most taglalta ezeket a mostani megjövendőlt mai világpolitikai helyzetet, ami most manapság fennáll, hogy hallasz vagy híreket, éhénységről, földrengésekről, károkról, háborúról, hallasz háborús híreket, akkor személyesen is esetleg láthatod a médiában, televízióban a háborút, magát, Közel-Kelet, Kelet-Európa egyes részein, Palesztinában, afrikai országokban, Líbiában esetleg, Szíriában. Ugye ezek sorra, nekem egyébként soha nem volt kérdéses, hogy én ezt
hiszem vagy nem hiszem, ezt tudni kell. Ez egy ilyen gnoszticizmus, egy gnosztikus dolog, hogy tudás. Tehát a knowledge is power. Knowledge is power, de mondjuk mai korban már nem, mert a tudás korszaka lehet. 2012. december 22-én a maja kalendárium szerint, ugye hanem eljött a tudatosság korszaka, egy új világrend, egy új rendszer. De ezt nem fizikai síkon kell érteni, és nem kell félre magyarázni, hogy szó szerint fizikailag nem jött el a világ vége, ugye mert a maja kalendárium az világ végének jelentett. De itt nem erről van szó, hanem szellemi lelki síkon, a meggondolás jelenti annak a világnak lett vége, az általunk is addig ismert világ gondolkodásmódjának, és kezdődött egy új, egy magasabb. Annak, aki szabad akaratából fel akar lépni, tehát szintet akar lépni egy magasabb szellemi lépcsőfokra, és lelki, tehát spirituális és szellemi, mentálisan is akar fejlődni. Tehát ezért vannak ma ezek a páholyok, és ugye a csatornán is lehet nagyon sokat látni ezeket a kócsokat, meg tanítókat, hogy meglovagolják ezt a New Wave áramlatot, és hogy ezek alapján most már elérhető mindenki számára. Ami 1990-ig ezotérikus tudás néven csak a beavatottak számára volt elérhető. A ezotéria ugye azt jelenti, hogy csak a beavatottak számára. Terra incognita az a ismeretlen terület számunkra, az ezotéria az pedig csak a beavatottak számára. Most már viszont mindenki számára nyilvánossá tették. Ez volt a felső akarat, hogyha evangéliumot nézzük. Tehát, hogy ne tudatlanságban élnek az emberek, hanem kicsit kijöve a békadoktor kutyából. Ugye van egy hindu mese a békadoktorról, de ezt most nem részletezem, hanem hogy tovább tudják egy kicsit fejleszteni magukat is. A gondolati horizontjuk is kicsit tágabb legyen, ne pedig csak a mindennapi munka, alvás, evés, stb. Tényleg tralmatiti tudata. Na, hát ennyit tudtam volna, és akkor ugye Lemuria és Atlantis lesz a következő téma, hogy majmok bolygója, vagy Terminátor végzett film. Tehát ezek a forgatókönyvek, ezek a Bibliájában is benne vannak. Ez bibliai forgatók. Hát úgy vélem, hogy a felvétel lassan limitál, tehát véget ér, és akkor innen ezt tovább gondolni. Csincsinke, blue cheese,